Hiába van óriási baj a Velencei tónál, a kormány nem tesz semmit, írja Kunhalmi Ágnes. Az MSZP társelnöke szerint bár két víztározó is van a tó közelében, amelyek megoldást jelenthetnének a problémára, de Pintér Sándor tájékoztatása szerint ezekben haltenyésztés zajlik. Kunhalmi Ágnest kérdezzük. Hát ha még az lenne, arra legalább lehetne valami gazdasági érdeket mondani. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Az jutott eszembe, hogy volt egy feljelentése tavaly ősszel. Igen. Az a Gárdonyi önkormányzat ellen zajló ügy volt. Annak lett valami folytatása, befejezése, szakasza, állapota annak a feljelentésnek? Vizsgálódnak. Tehát én az állami számvevőszéktől elkezdve nagyon sok fórumhoz fordultam, többek között az ügyészséghez is, és az ügyészség volt az, aki meglepően egyébként nyitott volt, és azt mondta, hogy valóban problémásnak látja azt a folyamatot, és hogy vizsgálódnak. Két hivatali visszaelés és ütlenkezelés volt ott, igen, amiért feljelentést tett, tehát ez az ügy folyamatban van, igen, ez nincs lezárva, ez zajlik ez a vizsgálat. Zajlik, de hát kicsit meg lehet gyorsítani. Polgármester ellen. Na jó, hát akkor gyorsítsuk meg a Velencei tó megmentését. Erről szól most már hetek óta a sajtóban rengeteg hír, lehet látni a képeket, és aki elmegy a Velencei tóhoz, látja, hogy egyrészt kiválóan lehet most is fürdeni, hogyha valakinek elég a derékig érő víz. Családbarátnak mondanám. Másrészt viszont hát katasztrófa. Hát katasztrófa, és azt hiszem, hogy most szembesülnek a helyi lakosok is igazán, hogy mekkora a baj. Legutóbb volt hetekkel ezelőtt egy hatalmas halpusztulás is, amely az alacsony vízállás és az oxigénhiányos állapot miatt tömegével pusztultak a halak. Ezt megpróbálták nagyon gyorsan eltüntetni, de már tünetként mutatta azt, hogy a Velencei tóval nagy baj van. Elvesztette 40%-át a víznek, fél méter hiányzik körülbelül. És van két tározó, amely a bevezetésben is mutattunk, vagy mutattak önök, amely arra szolgál, és arra építették, hogyha a Velencei tó bajban van, mert hogy ez nem egyedi jelenség, nem egy mostani pillanatnyi jelenség. 90 és 93 között, akkor 2003 környékén is volt egy apadás, az 1800-as években volt egy nagyon nagy mértékű kiszáradás közeli állapot, bár egyes feljegyzések szerint teljesen azért nem szárad ki, akkor sem, de ez a két tározó, a Zámolyai és a Pátkai tározók arra szolgálnak, hogyha bajban van a tó, akkor innen pótolják a vizet. Na most bajban van a tó, és nem pótolják a vizet. Ezért tettem fel a belügyminiszternek a kérdést, hogy akkor mi a harci helyzet ezzel, és hát kaptam egy egymondatos választ, hogy köszönik a kérdésemet, haltenyésztés folyik. Pum. Hát mondom, ez igen örömteli. Hát rendben van, örömteli azoknak, akik ebből gondolom profitálnak, meg a halaknak, meg akik ezt lehorgásznak. Hát meg a pecásoknak, persze. Pecásoknak, és én nem vagyok se vadás, se pecás ellenes, de hogy akkor, amikor baj van, tehát törvény megengedi, hogy egyébként, amikor minden rendben van a tóval, jó a víz minősége, nincs apadás, minden rendben van, akkor lehessen ilyen tevékenységet ezekben a víztározókban folytatni, csak hogy most baj van. És nagyon régóta kongatják a civil szervezetek és a szakmai szervezetek, és helyi lakosok is egyébként a vízharangot. Hogy de képviselőasszony, közben meg azt mondja a víz is, hogy ez a két víztározó vízének állapotát tekintve nincs olyan állapotban, hogy bele lehessen engedni ezt a vizet a Velencei tóba. Annyira elhanyagolt, annyira elalgásodott, és annyira kevés benne a víz. Nézd, én nem vagyok szakember, de a haltenyésztésre meg tudják a környezetet. Tehát olyan környezetet tudnak biztosítani, tehát a vízügynek nem az lenne a dolga, hogy egyébként a tónak a minőségét és az erre létrehozott, védelmére létrehozott tározóknak a rendbe tartsák. Hát kérdezzem meg, Pintér belügyminisztert, ez a terület, igen, is hozzátartozik. Na most az egymondatos válasz után pont ezeket a kérdéseket tettem fel, hogy egyrészt mit szeretne a kormány csinálni a Velencei tóval, mert végigfutott az elmúlt napokban a sajtóban, hogy 40 milliárdot kértek volna szakemberek arra, hogy akkor ezt rendbe tegyék, vagy legalábbis elkezdjék rendbe tenni rövid és középtávon. Erre hirtelen nem lett. Szabad közbeszólnom? Ki látta ezt a tervet? Mert hogy a sajtóban erről egy sort nem lehet olvasni, tehát a kollégáim sem, mi magunk sem találkoztunk magával a tervvel, ami 40 milliárdot ér. Na, hát egyrészt ezt a kérdést... Hát hol az a terv? Na, a tervről is érdeklődünk, csak nem tudom, hogy kapunk-e majd választ. Tehát a nyilvánosság ereje az, ami a civil szervezetek és mi politikusok, és akár ön is, meg mindenki, akinek szívügye a Velencei tó, folyamatosan ezt hát kérdezi. Hát Teseli úr, aki kormánybiztosa is, meg országgyűlési képviselő is ennek a területnek, gondolom szívesen beszámol nekünk, úgyhogy keressük majd, hogy megtudjuk. Remélem el is jön hozzá. Bízunk benne. Na, de hát akkor menjünk tovább. Mi a többi kérdése? Hát a többi kérdés az, hogy egyrészt mit kívánnak általában tenni a tóval?
Tehát, hogy egyáltalán van-e valamilyen terv, vagy van-e ezen gondolkodás? Mit kívánnak tenni ezzel a két tározóval? Felfüggesztik-e ideglenesen a haltenyésztést azért, hogy megmentsék a velencei tavat? Tehát ezt látni kell, hogy egyben nem csak egy ökológiai katasztrófa felé nézünk, hogyha ez így marad, hiszen egy madár rezervátum van a tó egyik részében, amely, hogyha elapad a víz, és nincs elég víz, akkor nem tudnak hol létezni. Tehát ez és nagyon-nagyon fontos madárfajok vannak ott. Erről civil szervezetek nagyon sokat beszéltek. Gyakorlatilag a madárrezervátum az a része, ami kiszáradt. Így van. Bele lehet állni. Tehát konkrétan most az EFOT-ra fogok menni hétvégén, és kollégáim már voltak, sőt, Ötvös Pál úr, akivel sokszor voltam ebben az adásban, Gárdonyi önkormányzati képviselő, konkrétan beleállt, és csinált egy videót, és rémülten néztem egyébként, és beszéltem bele telefonon is. Azt mondta, hogy Tági, ilyet ő, amióta él nem látott, hogy ennyire durván apad a tó. Tehát ez egy ökológiai és egyben egy gazdasági katasztrófához is vezethet, hiszen körbe van építve a tó, a turizmus, nagyon sokan a helyi lakosok közül, a környező önkormányzatok közül ebből élnek. Tehát itt a fideszes önkormányzatoknak is érdeke lenne az, hogy egyébként a kormány adjon erre pénzt, de hát úgy látom, hogy az egyik fideszes önkormányzat, például a Gártonyi, az konkrétan partfalat épít, és egyfajta betonteknővé akarja változtatni, és a szabad strandokat elvenni az emberektől, és el is vette a szabad strandot az emberektől, tehát amikor az MSZP elindította a szabad strand kampányát, akkor nem csak arra hívta fel a figyelmet, hogy ez egy szociális probléma az országban, hogy a szabad vizeinkhez, hát ha még lesz hova eljutni, de a társadalomnak egy része nem tud sokat fizetni azért, hogy üdüljön, és a szabad vizek azért vannak, hogy mindenki szabadon használhassa, hanem egyben egy ökológiai katasztrófához is fog vezetni, hogyha a NER nyakló nélkül építi be a területeket, nem vigyáz arra, hogy milyen beépítés van, ha nádasokat nyakló nélkül kivágják, megváltoztatják sokszor a hullámterét, megváltoztatják az öntisztító képességét a víznek, egy csomó mindent. Tehát halmozódik a probléma, és már évekkel ezelőtt kellett volna, hogy beavatkozzon. Engedje meg egy megjegyzést, meg egy kérdést utána rögtön. A megjegyzés az, hogy nem a szabadstrandokat vette el a Gárdonyi önkormányzat, ugye az egyik nem volt szabadstrand, és ott most kitáblázták, hogy ott tilos is, mondják ők, hogy nem volt szabadstrand, a másikat megcsökkentették. Területét tekintve, de hát erről óriási cirkusz és vita van ott, hogy a helyekkel. Helyi civilek tüntetés. A másik viszont a kérdésem, hogy hát ez a terület, ez azt gondolom, hogy pártállástól függetlenül fontos kellene, hogy legyen minden politikusnak és mindenfajta politikának, mindegy, hogy milyen színű az a politika. Azt el tudja képzelni, hogy hagyja a kormány, hogy tönkre menjen a velencei tó és térsége? Mert ezzel a térség maga is tönkre megy. Nem, mert választások jönnek. Egyébként a Fidesz nem igazán figyel a klímaválságra, sem hazai szinten, sem európai szinten, sőt, tagadta a klímaválságot. Az a köztársasági elnök, aki erről néha beszél, másról nem nagyon, nem is tudom, most is megszólalt ebben az ügyben egyáltalán. Most ők az ő általa alapított alapítványt, milyen víz, kék víz, nem tudom, az alapítvány nevét, nem tudom, van egy alapítványa, azt felkérte arra, hogy tudós embereket gyűjtsön össze, akik megoldják a velencei tó problémáját, legalább papíron. Gyorsítsák ezt a folyamatot, felkérem a köztársasági elnök urat. És minél hamarabb tegyenek le a kormány asztalára, de hasson oda Áder ura, amíg még hivatalban van. Sok mindené nem szólalt meg az elmúlt években, de legalább akkor most a lelkiismerete, már úgyis mindegy, mert nem lesz köztársasági elnök, mert hivatalban nem lehet. Akkor legalább egy jó cselekedete legyen, mert olyan sok törvényt aláírt, amit nem kellett volna Magyarországon, mentse meg a velencei tavat. Hát ha ez ilyen egyszerű, akkor legyen így. Másik ügyben kérdezném. Jönnek a felmérések sorra arról, hogy melyik miniszterelnök jelöltet hol és mennyire támogatják. És ugye furcsa adatokat látunk, Karácsony Gergelynek jelentős mennyiségű feladata lenne vidéken, a kis településeken és a kisvárosokban szemben Jakab Péterrel, aki ott hasít, és Dobrev Klárával, aki viszonylag jól szerepel a nagyvárosban is, meg vidéken is. Van erre tervük? Tudták, hogy ez ilyen nehézség lesz? A Karácsony Gergelynek ezzel meg kell küzdenie, majd a kis településeken kevésbé ismert, mint mondjuk a nagyvárosokban vagy a fővárosban? Általában a kis településeken én azt látom minden kutatásból, hogy leginkább a Jobbik az, amelyik, és ő az, ami egyébként a Jobbik hozza be a hat fős összefogásba, vagy a hatos fogatunkba, az, hogy a vidéki, a nem föltétlenül liberális, baloldali vagy zöld érzelmű demokratákat behozza. Tehát ez nem meglepetés egyébként. Karácsony Gergely egy nyilván főpolgármesterként a fővárosban erős, és a vidéki nagyvárosokban, ott, ahol egyébként 19-ben is az összefogás tudott sikereket elérni, és először tudott egyébként a
pajzson részt ütni a választáson a demokratikus ellenzék az összefogással. Én azt gondolom, hogy minden miniszterelnök jelöltnek megvan a maga hozzáadott értéke, mint ahogy minden pártnak is. Ez az egész, az együttműködés és az összefogás nélkül nem menne. Az, hogy ma egyébként egy jó vita van arról, hogy ki legyen Orbán kihívója, hogy előválasztásokat fogunk rendezni, és ma volt egyébként pártelnöki találkozónk, a szokásos havi, és összeültünk, és az előválasztás számtalan kérdéséről beszéltünk, az egy nagyon jó dolog, és nem gondoltam volna akár két évvel ezelőtt biztos nem, hogy el fogunk idáig jutni, hogy ezt együtt szervezzük, és fenn vagyunk a versenypályán, és az oszd meg és uralkodj politikáját megpróbáljuk az összefogással kiirtani, aminek a Fidesz köszönheti az elmúlt 10 évben a hatalmát. Tehát akkor emiatt nem aggódik? Emiatt nem aggódom. Én egy dolog miatt aggódok, és én nagyon sokáig gondolkodtam azon, mert az elmúlt 10 évben is nagyon sok konfliktust és csatát vállaltam azért, hogy összefogás kell. Ebben a stúdióban volt olyan politikai humorista, vagy ilyen elemző, politikusi elemző és humorista egyben, aki azt mondta, hogy ha Kunhalmi még egyszer kimondja azt a szót, hogy összefogás, akkor kihullik a hajam. Hát nem sok haja van, de nem miattam hullott ki, Isten lássa lelkem. De viccet félretéve, mert ugye ez egy komoly dolog. Nemrég nyilatkoztam azt, és megtettem, mert fontosnak tartom, és ez a feladatom pártelnökként is, és olyan politikusként is, aki a szívén viseli, és együtt harcolunk a választókkal Orbán rezsim ellen, hogy olyan miniszterelnök jelöltet kell választani, aki a leginkább integrálni tudja ezt a nagyon színes és széles szavazóbázist. És ma erre csak Karácsony Gergely képes. Ezt kell megérteni, mert valódi elszámoltatás, és minden, amire vágyik az ellenzéki tábor, apraja nagyja, az csak akkor tud megvalósulni, ha valaki nem csak integrálni tudja ezt a bázist, hanem stabilan is tartja utána, mert utána kormányozni is kell. Ugye nekem egy DK-s vagy egy jobbikos szavazó ezt lehet, hogy egészen másképp látja. Igen, csak attól félek, hogy bár összefogás van, de könnyen elcsúszhatunk egy banánhéjon. Minden kutatás azt mutatja, hogy Gergely az, aki képes egyébként ennyi párt között is, és a fővárosba bebizonyította, hogy folyamatosan kompromisszumok által is, de vinni a várost. Talán Gyurcsány Ferenc mondta pont azt, hogy a kompromisszumok robotosa. Igen, a kiegyezés köztünk kell, hogy meglegyen. A személyisége Gergelynek a legnagyobb hozzáadott értéke, hogy a legintegratívabb. A más jelölt erre nem lesz képes. Értem a szempontjait. Kunhalmi Ágnes, köszönöm szépen. Remélem a választók is megértik. Köszönöm.